Már régen volt, de úgy él. Kanizsa nem jön. Két hajóegység, tehát Kanizsa nélkül, ez a mostani futam. Szandia, Merkap, ők ketten. A Merkap hozzánk közelebb a kettes pályán. Hajrá, Merkap! Vagy nincs jön el, vagy Hajrá, Merkap! Hát így érkezett a Merkap. Gratulálunk, nagyon szép volt. És a Szandia is, ők is megérdemlik a tapsot. Egyébként olyan érdekes